és tekintettel tartott a gyárat. Egyre többen fedezik fel a 60-in szúnyog szigeten lévő vadfarmot. Az intézmény területén pedig számtalan állattal, különböző fajokkal ismerkedhetnek meg az érdeklődők. Ferenc Beatrix igazgató elmondta, hogy rengeteg munka van abban, hogy a vadfarm jelenleg ilyen család és látogatóbarát állapotban van. Nagyon sok feladatot azt gondolom el tudtunk végezni ez alatt a rövid idő alatt is. Területet rendeztünk, fásítottuk, új fajokat tudtunk hozni. Beszélhetek akár a csacsiról, vagy most a legújabban a mosómedvéről, akik a vadfarm állandó lakosai lettek, és elmondhatom, hogy nagyszerű együttműködés valósult meg a Bakonyerdővel, immár a második épületet adtuk át, a takarmánytárolót, úgyhogy ebbe már télire a takarmányt megfelelő körülmények között tudjuk tárolni. Nagyon jó a szaporulat is a vadfarmon. A Bakonyerdő ZRT az elmúlt évben kapcsolódott be a projektbe, ahol nem csak a terv összeállításán dolgoztak, hanem a kivitelezésben is aktív szerepet vállaltak. Korábban már két vadasparkot is kialakítottak és üzemeltettek, így megfelelő gyakorlattal rendelkeztek az ilyen munkák elvégzésére. A kerítéseket mi építettük, illetve bővítettük is, kapukat hoztunk létre, karámokat is mi csináltuk, és hát a legnagyobb eleme tavaly évben legalábbis ez a vad megfigyelő volt, ami elég magas, egy kisebb fajta kilátó, ahonnan a távolra elvonuló állatokat, vagy az elbújó állatokat is meg lehet nézni. Az idén ezután egy pajtával, egy ilyen takarmánytároló pajtával folytatódott az együttműködésünk, tehát ennek a megépítésével. Ezt a pajtát mindenképpen létre kellett hozni, mert bővült a vadaspark, most már több állat van, illetve további bővülésre is lehet még számítani. Tehát mindenképpen meg kellett oldani azt, hogy a takarmányt azt valahol fedett helyen, de azért mégis szellőző helyen meg lehessen óvni. Kitért arra, hogy a Bakonyerdő abban is különbözik a többi állami erdőgazdaságtól, hogy komoly faiparral rendelkeznek, ennek kapcsán pedig a parkettagyártásban is részt vesznek. Horváth Riad polgármester szerint a 65 miatt el lehetnek büszkék az intézményre, amelyet ebben az évben eddig több mint 3000-en látogattak meg. Maga a vadaspark az nagyon jól kiegészíti a vadászati múzeumnak a funkcióját, nagyon jól kiegészítik egymást, hiszen amit ott képeken és bemutató eszközökön lehet látni, az itt valóságban is megtekinthető. És a sikernek talán az egyik legjobb száma az, hogy hétvégenként több százan látogatnak ide. Minden látogatót regisztrálunk, és családokat várunk, és családok jönnek. A vadfarm a diákok számára is hasznos kikapcsolódást nyújt, éppen azért az intézmény az iskolákkal is jó partnerségben működik, hogy a tanulók minél többen meglátogathassák a parkot.